Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Gerőfi Gerhard András, a Fővárosi Csatornázási Művek műszaki vezérigazgató helyettese. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Gerőfi Gerhard András, a Fővárosi Csatornázási Művek műszaki vezérigazgató helyettese. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallják. Köszönöm, hogy elfogadta meghívást. Jó napot kívánok! Amikor sétáltam ma a városban, akkor a folyótól légvonalban egészen távol lévő helyeken is láttam a Fővárosi Csatornázási Művek autóját lekordonozva az úttest közepén, és az emberek a csatornában vizsgáltak lent valamit. Mit kell ott ilyenkor csinálni? Messze van a folyótól, ott víznek nyoma nincs még. Reméljük nem is lesz. Igen. Üdvözlöm én is a hallgatókat, és köszönjük szépen a meghívást. A megfigyelés pontos. Azzal kell kezdeni a magyarázatot, hogy vajon miért is a Fővárosi Csatornázási Művek végzi az árvízvédekezésnek a műszaki, operatív részét a fővárosban. Hát nagyon röviden azért, mert az árvíz elleni védekezés a fővárosi csatornahálózatban kezdődik. De miért? Hát a víz fölülről jön, nem? Mi legalábbis úgy látjuk, nem hogy... Nem feltétlenül, sőt, a fővárosi csatornahálózatnak olyan cirka 400 ponton van üzemi kapcsolat a Dunával, amelyek az egyesített rendszerű csatornahálózatnak az áporvíz kiömlőit, túlfolyóit jelentik, csapadékvíz kiömlőket. Tehát ez azt jelenti, hogy amikor a Duna vízállása megemelkedik, akkor ezeken a kiömlési pontokon keresztül a Duna gyakorlatilag visszaáramolhatna a csatornahálózatba. És az, amit ön látott, hogy viszonylag a Duna medertől messze lévő pontoknál történik valamiféle védekezés jellegű munka, az azért van, mert a csatornahálózat bizonyos szakaszain elég távolra vissza tud akár áramolni a Dunavíz. Ugye nem beszélve azokról a csatorna szakaszokról, amelyek a Dunába torkoló patakokra üzemelnek. Ezeknek a zárásáról és ezeknek a védelméről is gondoskodnunk kell. Alapvetően a védekezés egy nagyon szigorúan meghatározott protokoll szerint történik. A vízállásnak megfelelően nekünk megvan lajstromba, hogy mely pontokon kell beavatkozást végeznünk. A különböző beavatkozási pontokhoz, különböző zárási pontokhoz megvannak az elzáró szerkezeteknek a műszaki megoldások, hogy hogyan kell az zárást elvégezni, milyen eszközökkel, milyen berendezést kell használni, milyen szivattyút kell beépíteni, és ahogy a Dunavíz emelkedik, úgy megyünk folyamatosan a mi kis lajstromunkba, és egymás után az aktuális vízállásnak megfelelően elvégezzük a hálózaton a megfelelő zárásokat. De ez azért van, mert ezek a zárási pontok nem ugyanazon a tengerszint feletti magasságon vannak, egyik lejjebb van, másik följebb, és emelkedik a víz, akkor az egyes után a kettest is zárni kell, hogy ott ne folyjon vissza. Pontosan. Bocsánat, de miért volna baj, ha visszafolyik? Meddig folyna vissza? Ez én mosdó, még otthon a második emeleten? Odáig talán nem, de felszíni kiöntések lehetnének, mert ugye a Budapest egyes területei akár mélyebben is elhelyezkedhetnek ugye a Duna vízállásához képest. Tehát ugye úgy kell elképzelni a fővárosi árvízvédekezést, hogy tulajdonképpen nagyjából 700 cm-ig a csatornahálózatban védekezünk jellemzően. Döntően. A felszínre minimálisan lépünk ki. Eddig a Dunavízállás szintig a felszín alatti zsilipeket, záporkiömlőket zárjuk. A 700 cm fölött már belépnek a felszíni zárások is. Pontszerűen, kisebb volumenbe. És a nagy lépés a 800 cm-es vízállás. 800 cm fölött megjelennek a nagy volumenű felszíni építkezések is. Ilyen, ami most is látható a felszínen, a Margit-szigetnek a védelme, vagy a Római partnak a védelme. Az miért van, hogy a Duna jelenlegi vízállásánál szemmel láthatóan alacsonyabban fekvő csatornahálózatban, mint tudom, a Pozsonyi úton,
Oda nem tör be a Duna. Mikor abba a csatornahálózatba az én mosdómból gravitációs úton jut le a víz. Ennek az a magyarázata, hogy ezekkel a zárásokkal tulajdonképpen úgy lehetne elképzelni, mint amikor az autóban benyomjuk a kuplungot. Szétválasztjuk a Dunát a csatornarendszertől. És addig a csatornarendszer az én termékeimmel telik? A csatornarendszernek a működése továbbra is biztosított lesz. Budapest területén keletkezik gyakorlatilag egy olyan 500 000 köbméter szennyvíz naponta. Ezek a vizek, ezeknek a zárás jellegű beavatkozásnak köszönhetően a szennyvíz tisztító telepekre fognak jutni. A szivattyú telepeinken keresztül. A szivattyútelepek nagyon fontos pontjai az árvízvédekezésnek. Ilyenkor ezeket a szivattyútelepeket is árvízi üzemmódba állítjuk. A szivattyútelepeken lezárjuk azokat a zsilipeket, amelyek biztosítják azt, hogy a Duna vízállása nem fog problémát okozni, nem fog visszaáramolni a szivattyútelepeknek a gépészeti berendezése szívótereibe és az oda torkoló csatornarendszerbe. Viszont a szennyvíztisztító telep irányába való szennyvízfeladást, azt folyamatosan fent tudjuk tartani. Akkor ez úgy kellett elhelyezni a szennyvíztisztító telepet, hogy egy elképzelhető magas dunai vízállásnál ez zavartalanul tudjon működni? Ez zavartalanul. Tehát, hogy a Duna ne tudja megakadályozni azt, hogy a szennyvíz eljusson a szennyvíztisztító telepre. Ez gépészettel kezelhető, hát olyan szivattyúkat és olyan gépészeti berendezéseket kell a szennyvíztisztító telepekre való szennyvízfeladásnál alkalmazni, amely tulajdonképpen alkalmas erre. A problémát az jelenti, hogyha megjelenik magas Duna vízállás mellett a mentett oldalon, tehát a városban a csapadékvíz is. Mert akkor ugye hirtelen megnövekszik a csapadékvíz mennyiség, és akkor annak a elvezetéséről is gondoskodni kell. És a csapadékvíz ugyanabban a csatornahálózatban megy, mint ahova a szennyvíz? Igen, és erről is nagyon fontos beszélni. Hát a csatornarendszer Budapesten nagy részt egyesített rendszerű. Jellemzően a belső kerületekben. Tehát úgy határolnám le, hogy körülbelül a kis Budapestnek megfelelő terület, az jellemzően egyesített rendszer. Ugyanúgy, mint ahogy az összes többi monarchia idején épült nagyváros, Prága, Bécs, egyebek. Ezeken a területeken egy nagy cső van, amely csapadékmentes időben viszi a szennyvizet, és amikor megjelenik az eső, akkor ugyanez a csatorna vezeti el a csapadékvizet. Viszont, hogyha magas a Duna vízállás, akkor a Duna irányába gravitációsan a záporvíz nem fog tudni kifolyni, akkor már csak gépészettel tudjuk átemelni a záporvizet, és ez valamivel azért kisebb kapacitás, mint hogyha gravitációs kivezetés lenne lehetséges alacsony Duna vízállás esetén. Volt már olyan az ön gyakorlatában, hogy árvíz idején jött egy jelentősebb eső, telítődött a csatornahálózat, és be kellett szivattyúzni az egyébként is magas Dunába a csapadékvizet? Nincs szerintem olyan FCM dolgozó, aki ne emlékezne 2013. június 8-ára és 10-ére, amikor is a tetőző dunai vízállás idején megjelent egy szupercella, és egy nagyon komoly záporterhelés sújtotta főleg a budai oldalt. És egyszerre jelent meg egy jelentős intenzitású csapadék magas Duna vízállás mellett. A Főutca és a Battyányi tér környéke volt a legkedvezőtlenebb állapotban. Itt a lábszár középig térdig állt a víz. Hát a csatornázási művek rendelkezik olyan kapacitásokkal, csatornatisztító célgépekkel, szivattyútelepekkel, amelyeknek a bevetésével viszonylag rövid idő alatt, nagyjából 1-2 óra alatt rendet tudtunk tenni a területen, és el tudtuk tüntetni a vizet, de ez egy igazi havária helyzet volt. De ilyenkor a csatorna valami uszadéktól, szennyeződéstől eldugul, vagy a vízmennyisége olyan, hogy eleve be se férne már több? A vízmennyiség a meghatározó, ugyanis az egyesített rendszerű csatornahálózat is úgy van leméretezve és kitalálva, hogy egy meghatározott mennyiségű csapadékvíz elvezetésére alkalmas. Ugye mindennek van egy korlátja, tehát hogyha ebbe a pohárba szeretnék egy 1,5 literes vizet beleönteni, üvegvizet beleönteni, nem fog beleférni. A csatornarendszer is pontosan ilyen. Van egy mértékadó hozam, amit el tud vezetni, de hogyha nagyobb csapadékvízmennyiség érkezik, akkor az csak késleltetetten visszatorlasztással tud a csatornarendszerben lefolyni. Amikor azt látom
és szerintem ebben az időben ezt mindenki látta, hogy a csatorna fedőket, amik azért masszív acélszerkezetek, így kilöki a víz, akkor ez ennek a jelenségnek egyik látványos megnyilvánulása? Szélső esetben előfordulhat sajnos, igen. De egyébként nem szabadna? Tehát az úgy van méretezve a csatorna fedő is, hogy bírja a nyomást? Ez elkerülhetetlen. Olyan a víz ereje, hogy... Elkerülhetetlen, hogyha a fedlapot rögzítjük kerettel együtt, szakítja föl az extrém víznyomás. Tehát hogyha extrém csapadékvízterhelés jut a csatornahálózatra, akkor az meglehetősen megterheli a csatornarendszert. Ha visszagondolunk 2015. augusztus 17-ére, ott egy 120 mm-es csapadékvíz intenzitású csapadék terhelte Budapest területét. A csatornahálózat szinte teljesen föltelt, ez volt az az esemény, talán sokan emlékeznek rá, amikor az Ördögárok kiömlője gyakorlatilag leszakadt. A Fővám téren az útburkolat beszakadt, egész apokaliptikus állapotok rajzolódtak ki. Az ennek a rendkívül extrém csapadéknak a hatása volt. A csatornahálózat kapacitását ez jelentősen meghaladta, és ennek nyomán alakultak ki ezek. De alapvetően a csatornarendszer a fizikai lehetőségeknek megfelelően maximális kapacitással képes üzemelni. Ugye azt viszonylag könnyű belátni, hogy akár mekkora csatornát nem lehet építeni. Tehát egy 100 éves intenzitású csapadékot nem fogunk tudni elvezetni a városból azonnal, mivel 6-8 méter átmérő csatornát nem lehet megépíteni. Tehát fizikai korlátai vannak igazán. Mennyit kell bírnie egy csatornának? Ezek hatalmas szerkezetek, több méter átmérőjűek időnként, amikor ezen átáramlik egy nagy nyomású víz, ez árt a csatornának, vagy éppen hogy használ neki, hiszen hát belülről történik? Nagyon érdekes a kérdés. Alapvetően az egyesített rendszerű csatornahálózat kívánja a csapadékot. Hát a csatornahálózat, az egyesített rendszerben ezek a csapadékok, ezek öblítő hatással bírnak. Ugye a száraz időben, hát a száraz idő alatt ugye a csapadékmentes időszakot értem, lerakódások keletkezhetnek, feliszapolódás kisebb mértékben. És időnként, amikor megjelenik a csapadékvíz, akkor szépen kitisztítja a csővezetéket, és akkor ezeket a leülepedett anyagokat, ezeket elszállítja a szennyvíztisztító telepre a záporvíz, a higított víz, és akkor tulajdonképpen megtisztításra kerül. Ez ilyenkor a zsírszörnyek is eltűnnek, vagy ez csak egy városi legenda, hogy zsírszörnyeink már nekünk is vannak? Hát a zsírszörny egy ilyen populáris megnevezés. Előfordulhat egyébként, hogy és valóban ez egy üzemeltetési probléma. Rengeteg szálas anyag van a csatornarendszerben, és valóban ugye megtalálható a zsír, mint a csatorna üzemeltetésre eléggé kedvezőtlen hatású anyag, és ezekből össze tudnak állni ilyen nagyobb gombócok, és ezeket szokták zsírszörnynek nevezni, de ezek okozhatnak valójában problémát. Miből van a csatorna belülről? Valamilyen kőből? Valami kerámiából? Jellemzően ugye a régi koroknak az építési anyaga ugye a tégla és a kő volt, nagyon masszív, nagyon jól megépített csatornák. Később ugye bejött a beton, mint építőanyag, később bejött az előre gyártott beton, magasabb műszaki értékkel, jobb betonminőségekkel. Hát és a mai korban pedig jellemzően azért a műanyagok, üvegszál erősítésű poliészter anyagok, hát itt is egyfajta korszerűsödés mutatkozik. Amikor elindítják a szakaszos zárást vízállástól függően, akkor a víz távoztával a fordított sorrendben kell ugyanazt a munkát elvégezni? Igen. A protokollunk meghatározza azt, hogy milyen sorrendben végezzük el a zárásokat. Nagyon fontos az árvízvédelmi tevékenységnél, hogy minden egyes mozzanat naplózva van. Ez egyrészt előírás is, hogy így kell dokumentálni az árvízvédekezést, nagyon szoros naplózása. Másrészt rendkívül fontos, hogy azok a zárások, azok aztán ki is kerüljenek a csatornarendszerből, amikor levonul az árvíz. És valójában igen, amikor a zárások után levonul az árvíz,
akkor utána a kihelyezett zárási anyagokat el is kell bontani, és el is kell szállítani. De magában a csatornában ezek ilyen zsilipszerű szerkezetek, amiket letekernek, és akkor egy acéllap elzárja? A csatornán belül igen. A felszínen pedig ideiglenes anyagok, vagy pedig mobilgátak, ott is ugye többféle lehetőség van. Ugye a homokzsákos védekezésnél az elhasznált homokzsákokat, azokat hulladékként ugye el kell helyezni, és a felszínt ugye fertőtleníteni és takarítani kell. A mobilgátas védekezésnél pedig nyilván az anyagot, az elemeket le kell bontani, újra vissza kell helyezni a raktárba, le kell kezelni, konzerválni kell, és várja a következő bevetést, illetve a következő karbantartást. A homokzsákos védekezésnél ez mennyire állékony, egy homokzsákos védekezés? Az ember ránéz, és azt látja, hogy hát ez át van ázva. De attól az még jó? Igen, tehát a homokzsákos védekezésnek megvannak azért a korlátai. Egyrészt minél magasabb homokzsákfalat építünk, annál szélesebb falat kell építeni, hogy meglegyen annak a homokzsákfalnak az a tömege, amely a víznyomásnak ellen tud állni. Ezen felül a homokzsákfalat bordákkal, meg mentett oldali rézsükkel megtámasztunk, és ezáltal adunk neki egy állékonyságot. Az is egy jó megfigyelés, hogy van átszivárgó víz. Ez elkerülhetetlen, hogy valamilyen mértékű átszivárgás ne legyen. A leggondosabb homokzsákfal építésnél is, ha nagy víznyomás van, egy idő után átázik, minimális átszivárgás van. Ezeket utána a mentett oldalon kezelni kell, ellennyomó medencéket lehet építeni, vagy olyan ideiglenes tereléseket, amivel ezt a vizet elvezetjük egy szivattyúálláshoz, és akkor ott ezt kezelni tudjuk. Annak mi a fizikája, amikor látom, hogy az egyik oldalon ott van a hatalmas hömpölygő folyó, a másik oldalon meg ott van ez a picike ellennyomó medence, abban áll egy kis víz, de nem jön följebb a víz. Az ember azt gondolná, hogy az a hatalmas folyó itt majd mindjárt be fog spriccelni, de nem teszi. A buzgár vadászat az, ami erről a kérdésről eszembe jutott. Valójában a nagyon fontos az, hogy amikor kialakul a mentett oldalon egy buzgár, akkor azt úgy kell elfogni, és úgy kell körberakni, hogy maga a talaj ne tudjon kimosódni. És egy idő után meg lehet fogni úgy egy ellennyomó medencével ezt a kiáramló vizet, hogy valami átszivárgás marad, de legalább a talajszemcséket nem mossa ki, és akkor talajtörés nem fog tudni létrejönni. Tehát egy nyugalmi állapotot be lehet állítani ezzel az ellennyomó medencével. Tehát az a lényeg, hogy a talajban ne áramoljon a szokásosnál nagyobb mennyiségben a víz. Tehát amikor én a homokozóban, az utolsó emlékem erről, egy slaggal nagy lukat tudok vágni, hogy az ne történjen meg. Lehet így érzékeltetni a dolgot, igen. Tehát ezt az intenzív áramlást azt kell tulajdonképpen megfékezni. Az miért van, hogy időnként az árvíz levonulása után történnek balesetek a gáton? És nem akkor, amikor a nyomás alatt van. Ugye a védekezésnek több fázisa van. Amikor az ember érzékeli, hogy közeledik az árhullám, akkor viszonylag egyszerű a képlet, elindulunk a protokollunkkal, és szépen kiépítjük az adott vízszintnek, a várható vízszintnek megfelelő védelmet, plusz biztonság. Amikor megérkezik az árhullám, és ki van építve ugye a védműrendszer, akkor következik a figyelőszolgálat azért, hogy az árvízi jelenségeket időben észleljük. Ezeket az árvízi jelenségeket ugye akkor erre elkülönítünk különböző bevetési osztagokat, anyagokkal, eszközökkel, szaktudással. Amikor észlelünk valami nem várt dolgot, mondjuk megjelenik egy buzgár, vagy intenzívebb szivárgás jelenik meg valahol, vagy felüti a fejét mondjuk egy olyan csővezeték, ami véletlenül nem lett elzárva, mondjuk egy ismeretlen csővezeték. Akkor azt látom, hogy annak a végén ömlik a víz. Igen, akkor azt kezeljük. Majd ezt követően, amikor beindul az apadás, akkor ugyanúgy résen kell lenni, mert apadásnál ugyanúgy előfordulhatnak árvízi jelenségek, ugyanúgy a figyelőszolgálatot fenn kell tartani, és akkor tulajdonképpen akkor lehet megnyugodni, amikor újra visszahúzódott a Duna arra az alacsonyabb vízszintre, ami már nem igényli a zárásokat, az árvízi készültséget. Mennyire kell ismerni a folyó menti talaj
szerkezetét, meg az azon elvégzett munkákat az emberek azért ásnak időnként, átalakítják a környezetüket, csövet fektetnek, csatornát csinálnak, akár anélkül, hogy bárkinek szólnának. Ezt látja valaki, vagy tudja valaki? Vagy csak akkor, amikor már spiccel belőle a víz? Bizonyos fokig követhető. Ugye alapvetően rendelkezünk olyan úgynevezett szakaszmérnöki dokumentációkkal, amelyek bemutatják a szakaszmérnökök számára az árvízvédelmi szakasznak a műszaki kialakítását, a jellegzetes pontjait, magassági kialakítását és a közmű átvezetéseket is az ismert nyilvántartásnak megfelelően. Ezek a csőátvezetések, ezek kezelhetőek. Természetesen mindig lehet meglepetés, lehetnek olyan beavatkozások, amikről ugye a városi környezetben árvízvédekezést folytatni alapvetően más, mint külterületen, ahol egy hosszú földtöltés mentén kellene ellenőrzési munkákat lakatlan területen végezni. Egy városi környezet beépített, intenzív és közművekkel terhelt, idézőjelbe terhelt. Tehát ott inkább előfordulhatnak ilyen jellegű meglepetések, amire ön utalt. Láttam olyat is, hogy a budai alsó rakpartok egy hozzánk közeleső szakaszán látszólag ok nélkül egy rakás homokzsák le volt rakva. És megkérdeztem az azt vigyázó két fővárosi csatornázási műveket, azt ott egy műtárgy van, ami úgy első látásra csak egy ilyen cső volt, ami kiállt a földből, azt meg kell védeni, mert ha azt elönti a víz, akkor abból ilyen, meg ilyen bajok lehetnek. Miért van ennyire közel a Dunához bármilyen műtárgy? Ez egy történeti örökségünk? Esetleg ez a műtárgy a Zsigmond téren lehetett? Ja, igen. Pontosan. A Zsigmond téren van egy szivattyútelepünk. És a Zsigmond téri szivattyútelepnek ez tulajdonképpen egy nyomóaknája, aminek a felszín feletti részét ilyenkor mindig elővigyázatosságból megmagasítjuk, mert hogyha kedvezőtlenebből alakul a vízszint, akkor ott problémák lehetnek. Ez tulajdonképpen nem más, mint a műtárgynak az ideiglenes megmagasítása. Hát az elrendezés, amit ön látott, az teljesen szakszerű, teljesen megfelel a műszaki kívánalmaknak. Ilyen esetekben ezt a plusz védelmet el kell rajta végezni. Olyan nem fordulhat elő, hogy bármilyen műtárgyat egy magas dunai vízállás megrongál, elvisz. Az ország más részén hidakat kellett leterhelni, hogyha eléri a víz, akkor ne tudja megemelni magát a szerkezetét. Ez Budapesten elképzelhetetlen? Az általunk üzemeltetett művek tekintetében tudok korábbi élményekről beszámolni. A 2013-as árvíz után meglehetősen nagy volt ugye a terhelés, legnagyobb víz. Tehát ugye 891 cm-rel tetőzött a Duna. Nagyon sok kárhelyünk volt, és ezeknek a kárhelyeknek a helyreállítását utána a központi költségvetési forrásokból, illetve a fővárosi önkormányzat közreműködésével ezt el lehetett végezni, és el lehetett végezni ezeket a javításokat. Tehát amikor van egy ilyen havária helyzet, akkor megnyílnak a lehetőségek arra, hogy ezeknek a helyreállítása is megtörténhessen. Meg kell várni, míg lemegy a víz, és akkor utána olyanra kell építeni, ami még egy ilyen vizet, vagy ennél nagyobbat is biztos kibír, tehát ez ilyen ökölszabály? Alapvetően itt ketté válik a dolog. A kárhelyreállítás az egy azonos műszaki tartalmú helyreállítást jelent, hogyha ha komolyabb műszaki tartalmat akarunk előállítani, az akkor ez már inkább egy fejlesztési jellegű kategória, az azért más jellegű beruházást hordoz magába. Amikor a Duna vízszintjéről beszélünk, hogy 890 meg 900, az mihez képest mennyi? Mint a viccben, hogy mi mennyi? Mennyi a 30? Mennyi a 30? Van egy kitüntetett vízmérce Budapesten, ő a Vigadótéri vízmérce. Annak a nulla pontja 94-97 méter balti felett. Ezt hívjuk nulla. A balti az a balti tenger? Balti tenger, így van. És ehhez a ponthoz viszonyítunk gyakorlatilag mindent. Tehát amikor azt mondjuk, hogy 8 méter a Duna, akkor az azt jelenti, hogy ehhez a balti szinthez képest van 8 méterrel följebb a vízszint. Tehát tulajdonképpen nekünk a protokollunkban, illetve hát minden vízügyes szakterületen ebben relatív
magasságban, Dunavízállásban kommunikálnak. És legalább egy dologról beszélnek. És legalább akkor egy dologról beszélnek. Azt fontos azért elmondani, hogy ugye ez a Vigadótéri vízmérce, ez ugye Budapestre vonatkozik. Tehát ugye különböző folyószakaszok, különböző folyók különböző szakaszain más jellegű ilyen viszonyítási más vízmércéhez mérnek. Itt Budapesten mi a Vigadótéri vízmércéhez viszonyítunk. Tehát az itteni 890 az nem a pozsonyi 890, ők egy másikhoz. Teljesen más. De most úgy néz ki az árhullám, hogyha lerajzolunk egy papíron, hogy mint egy ilyen egypupú teve, amelyik szépen jön. Mikortól kezdve lép be a főváros a védekezésbe? A pup az milyen messze van, amikor itt már el kell kezdeni védekezni? Igen. Nagyon fontos, hogy a védekezésnek a felépítésére megfelelő mennyiségű idő álljon rendelkezésre. Ezért mi nem csak a Vigadótéri vízmércéhez viszonyított Budapesten észlelhető vízszintet nézzük, hanem folyamatosan vizsgáljuk a vízgyűjtő területnek a viselkedését. A teljes Duna vízgyűjtő területen, az osztrák és a Dél-Bajor területeket is, az ottani vízmércéket is nézzük. És pontosan látszik például az alsó-ausztriai vízmércéken, itt van egy kitüntetett vízmérce, amit mi mindig figyelni szoktunk, ez a Kinstocki vízmérce, amely pontosan viszonylag jól előrejelzi, hogy mikor, milyen árhullám várható Budapesten. Ott egy ilyen kb. 4-5 napos különbség van, amit Kinstocknál látunk, arra van kb. 4-5 napunk, hogy felkészüljünk. Kivéve, ha jön még egy brutális eső Budapestre. Például, vagy pedig a felvidéki folyók szólalnak meg esetleg, vagy további mellékfolyók még bonyolultabbá teszik az összképet. De alapvetően a vízgyűjtőterületnek a folyamatos elemzésével ez elég jól előrejelezhető. Az Országos Vízjelző Szolgálatnak a rendszerére támaszkodunk mi is alapvetően, és ugye ők is hozzák napi szinten a vízgyűjtőterületnek a viselkedésére jellemző adatokat, a várható vízbevételeket, és ezekből viszonylag jól megtervezhető előre, hogy milyen vízállás várható. De a vízállás tervezhető meg, vagy a vízhozam is megtervezhető? Tehát ha a vízgyűjtő területeken leesett csapadékot, az ott éppen olvadó vagy nem olvadó havat, egy ciklont, aminek ujjai vannak, és nem mindenütt ugyanannyi esik belőle. Ezt össze lehet valahogy úgy kompilálni, hogy ebből egy vízhozamot, meg budapesti vízállást ki lehet hozni. Épp most láttuk, hogy egy csomó helyen meglepetés volt. Ez leginkább azért már az Országos Vízügyi Főigazgatóságnak, a Vízjelző Szolgálatnak a területe. Én azt látom ennél a mostani árvíznél is, hogy nagyon jók az előrejelzések. Nagyon jól lehet belőle dolgozni, és hatékonyan támogatja a mi munkavégzésünket. Úgyhogy én ebből csak azt a következtetést tudom levonni, hogy igen, van az a modellezés, és van az a számítási módszertan, ami alkalmas arra, hogy előrejelezzék a számunkra a várható vízszintet. Mekkora tartalékkal kell dolgozni, amikor egy gátat építenek, vagy amikor munkaanyagot deponálnak? Jelentős ráhagyással szeretünk, olyan tartalékokkal, ami megnyugtató mindenféleképpen, azért szabatosra fordítva, tehát a mértékadó árvízszintnek eleve még egy biztonsággal növelt szintjében kell mindig gondolkozni. Tehát a Budapesten is, ugye egy mértékadó árvízszint fölött 1,30 méter az a plusz biztonság, amire mondjuk egy új védműnek a kiépítését el kell várni. De a mértékadó az a történetben eddig mért legmagasabb? Tehát ha annál jön még egy magasabb, akkor onnantól kezdve az a mértékadó? A mértékadó árvízszintet rendszeres időközönként felül kell vizsgálni. A Budapesten történetileg az utóbbi időben ez úgy nézett ki, ugye, hogy volt egy 1800-as évek második felében egy árvíz, aminek 876 cm volt a tetőző vízhozama, és ugye 100 éven belül volt egy 100 éves időszak, amiben ez volt a mértékadó árvízszint, és akkor sokáig ez volt a MÁSZ ugye Budapestre vonatkozóan. És 2014-es az a rendelet, amiből most mi dolgozunk. Ez árvízvédelmi szakaszonként meghatározza, hogy milyenek a mértékadó árvízszintek,
mert árvízvédelmi szakaszonként változik ez egyébként. És van egy érdekesség, hogy Budapesten a Gellért-hegynél a Dunában van egy szűkület. Ez azt jelenti, hogy a Vigadótéri vízmércének a szintje valójában a Gellért-hegy fölötti árvízvédelmi szakaszokon ténylegesen magasabb szinten tetőzik, attól lefelé, alvízi oldalon pedig valamivel lejjebb. És az sem mindegy, hogy a Dunának a bal vagy a jobb partján vagyunk. Ez gyakorlatilag árvízvédelmi szakaszonként és Duna jobb part meg van határozva, hogy milyen szintekkel kell gyakorlatilag kalkulálni. A pesti szakasza védtelenebb, egy laikus úgy gondolná, hogy az lapos, vagy a budai szakasz a nehezebben védhető? Itt már azért inkább az a meghatározó, hogy a védműveknek a kiépítettsége hogyan alakul. Budapesten a leginkább, itt inkább arról kell beszélni, hogy mik a kockázatok. Mik a kockázatok. A Margit-sziget 800 centi fölött látjuk most is a védekezést, plusz műszaki intézkedést igényel. Ha ott nem lenne védekezés, akkor tulajdonképpen a Margit-sziget elöntés alá kerülne. A római part szintén, tehát ott is a 750 centi fölött már nagy arányban zárásokat kell elvégezni ahhoz, hogy a gát mögötti terület mentetté váljon. A Buda közép még egy olyan árvízvédelmi szakasz, amely kitettebb, tehát ott nagyobb a kockázat. Egész egyszerűen, hogyha belegondolunk, ugye vízi város, ugye? Tehát egy viszonylag mélyebben, igen. Egy viszonylag mélyebben fekvő terület, ott a kockázati szint is nagyobb és több műszaki intézkedést igényel árvízkor a védekezés. És a Pest-Észak szakasz még egy viszonylag nagyobb, magasabb kockázattartalmú szakasz. De ezeken a területeken is ugye az elmúlt 10-15 jelentős árvízvédelmi fejlesztések történtek. És ezek a fejlesztések, csökkentették a kockázatot. Csak egy példát, hogy kiragadjak, az Aranyhegyi patak például. 2013-ban az Aranyhegyi patak védekezésénél válsághelyzet volt, 100-ával kellett, hogy homokzsákoljanak kézi erővel az önkéntesek. Mostanra viszont megvalósult az Aranyhegyi pataknak az árvízvédelme, és tulajdonképpen egyenlően csak figyelőszolgálatot kellett bevetnünk, hogy figyeljük, hogy az újonnan megvalósult műnek hogyan alakul a viselkedése. De bocsánat, ennek az Aranyhegyi patakon létrejött árvízvédelmi műnek az az értelme, hogy azon túl ne tudjon bemenni a város felé a víz, és ahol alacsonyabb terület van, ott ne tudjon abból kijönteni? Így igaz. A Dunába torkolik több fővárosi kisvízfolyás, Rákospatak, Aranyhegyi patak, és a többi. Értelemszerűen, amikor a Dunában megemelkedik a vízszint, akkor ezekbe a patakokba vissza tud torlódni a víz. Mert a víz az úr, és az ugyanolyan magas mindenhol. Igen, mint a közlekedő edényeknél, ugye? Tehát ezeken a patakokon ilyenkor ugyanúgy védekezni kell. De ha nem védekeznének, akkor ezeken a patakokon nem az történne, hogy folyik befelé, ebből kijöntene valahol? Mert van olyan terület, ahol alacsonyabb a pataknak a partja. Akár kijöntés is lehetne, illetve ezekre a patakokra csatlakoznak csapadékvízelvezető csatornák is. Ezeket megint védeni kell, zárni kell. Van, ahol ideiglenes átemelést kell alkalmazni. Nagyon más káposzta egy téli árvíz, mint egy nyári árvíz. Nagyon. Kicsit az árvíz védekezés talán olyan, mint a mezőgazdászoknál, hogy semmilyen időjárás nem jó. Jó, de ez most elég ideálisnak tűnik, napos idő van, nincs nagyon hideg, nincs nagyon meleg. Hétfőn egyszer-kétszer bőrigáztunk, amikor a védekezést kezdtük, a mai nap pedig már a mellény meleg, úgyhogy 31 fokot mutatott az autónak a fedélzeti hőmérője. Tehát nagyon változékony az idő. Ha visszagondolok 2013-ra, május 31-én a fejünk megfájdult a fütyülőszéltől a Dunaparton, majd 5 nappal később kánikulába védekeztünk. Egy téli védekezésnek is megvan és nem csak a személyzet szempontjából nyilván a kockázata, azért
az időjárás a védekezésben résztvevőket nyilván terheli, és akár szélsőséges időjárásban ugye korlátozhatja az embereknek a teljesítő képességét. De kik dolgoznak ilyenkor a gátokon? Nyilván ott vannak a profik, akik tudják, Igen. hogy mit, miért, hova kell tenni. Meg ott vannak az önkéntesek, akiknek meg megmondják, hogy mit, miért, hova kell tenni. De én azt láttam itt a Margit-szigeten már többedik alkalommal, hogy még a homokzsák lerakása sem lehet ész nélkül, tehát azt is kötésbe kell lerakni. Igen. Hogy néz ki szervezetileg az árvízvédekezés? Az ugye a Budapest speciális abból a szempontból, hogy a Budapesten a főpolgármester az árvízért védekezésért felelős. Ennek a kötelezettségének a főpolgármester úgy tesz eleget, hogy fenntartja a fővárosi csatornázási műveknél azt a képességet, azt a műszaki képességet, amely alkalmassá teszi a fővárost egy árvíznek a kivédésére. A csatornázási művek tulajdonképpen a víziközmű szolgáltatás, mert ugye a víziközmű szolgáltatás az alapvető elsődleges tevékenysége, emellett ellátja ezt a feladatot egy külön megbízás alapján, és fenntartja azt a professzionális szervezetet, amely képes ellátni ezt a feladatot. A védekezés ugye nálunk is a nagy vízügy mintájára ugyanúgy megalakul az a szervezet ilyenkor árvízvédekezéskor, amilyenkor kell, a műszaki törzs, a beavatkozók, a szakaszmérnökök. A szakaszmérnököket személyesen főpolgármester úr nevezi ki. A védekezésben ezután elsőlegesen a fővárosi csatornázási műveknek a szakemberei vesznek részt. Tehát egészen addig, amíg a 700 centit el nem érjük, és zömében, a föld alatt, a csatornarendszerben védekezünk, addig szóba sem jön, hogy más védekezzen. Nyilván amatőröket nem lehet a csatornarendszerbe beengedni. Hát mi rendelkezünk helyismerettel, szakértelemmel, bejárási lehetőséggel, tehát mi azt saját hatáskörben egy az egybe lehozzuk. Ugye 700 és 800 centi között nagyjából ott pontszerűen kell zárásokat végezni, tehát ott megint azt tudom mondani, hogy a csatornázási műveknek a szakemberei ezeket az zárási feladatokat zömében el tudják látni 99%-ban saját erőből. A külsősöknek a behívása az akkor indul, amikor a nagy volumenű építkezések indulnak. A Nánási Királyok útján is lehet látni, hogy nem FCMS munkagépek és billencsek dolgoznak, ott alvállalkozót veszünk igénybe, hatalmas mennyiségű agyagot kell megmozgatni és bedolgozni. A Margit-szigeten szintén hatalmas mennyiségű homokzsákfalat kell megépíteni, ott is 3 alvállalkozót bevontunk. Tehát zömében FCMS dolgozók végzik a védekezést, és jellemzően a Margit-szigeten, illetve a Nánási Királyok útján igénylünk alvállalkozói tevékenységet, és emellett pedig egy nagyon jó együttműködés van a katasztrófavédelem és a fővárosi csatornázási művek között. Kiváló munkakapcsolatban vagyunk, és a Margit-szigeten igénybe is vettük a katasztrófavédelemnek a közreműködését. Ott bizonyos szakaszokon a katasztrófavédelem által professzionálisan kiképzett önkéntesek, tehát képzett önkéntesek jelentek meg, és ott bizonyos szakaszokon ők végzik el a védműveknek a kiépítését. Mitől függ az, hogy egy gátat agyagból vagy homokból kell megcsinálni? A Nánásin agyagból van, a Rómain agyaggát van, a Margit-szigeten meg homokzsákokkal védekeznek. Más a cél. Tehát amikor egy homokzsákfalat kell fölépíteni, akkor egész egyszerűen a homok, ami egy jól tömöríthető anyag, ha zsákba belerakom, az könnyen kezelhető, szakszerűen megvan annak a kötésbe való, ahogy ön is jelezte nagyon éles szemmel, hogy hát igen, kötésbe kell tenni. Építkezik, nagyjából úgy kell rakni. Így van. Ha ez le van döngölve, le van tömörítve, akkor a homokból ez egy nagyon jó kezelhető megoldás. Ugye az agyag az alapvetően egy sokkal vízzáróbb anyag, viszont az agyagnak a tömörítése teljesen másképpen néz ki, tehát alapvetően ugye döngöléssel a kötött talajok, mint az agyag, nem tömöríthető jó hatásfokkal, ott leginkább a gyúrás jellegű tömörítés, hogyha kimegy tehát mint amikor az ember a mesterségek ünnepén megpróbál egy cserepet megfogni, meg kell gyúrni előtte az agyagot, hogy annak legyen egy állaga, tehát ezt így csinálják? Tehát hogyha a Királyok útja Nánási szakaszon a háttöltésnek az építését, az agyag háttöltés építését megfigyeli, akkor ott olyan hengerek tömörítik az agyagot, amelyeken ilyen kis gübicsek vannak körbe,
és azt tulajdonképpen egyet át is gyúrja az anyagot. Tehát, és tésztát úgy csinál az ember. Hasonlíthatjuk ahhoz is, igen. És ez mit bír? Tehát azért mégiscsak, ha baj van, akkor az egész Dunával fog szembenézni. És nem több azért az egésznek az átmérője a legvastagabb részén, mint 10 méter. A háttöltés alapvetően 2 célt szolgál. Az egyik, hogy azt a fővédvonalat, ami a Királyok Nánási útján folyamatosan ott van, a töltés, azt hátulról megtámasztja és megerősíti. Illetve egy lesúlyozási szerepe is van. Hát tulajdonképpen csökkenti a kockázatát az árvízi jelenségeknek, stabilizálja a fővédvonalat. Ez itt egy speciális módszertan, itt ez alakult ki, ez a protokoll, ez vált be. Tulajdonképpen, hogyha megépül a holnapi napra ez a háttöltés, akkor itt is tulajdonképpen a figyelőszolgálatot fogjuk tudni beállítani, és igazán csak figyelni kell az árvízi jelenségeket, és elértük a megfelelő biztonságot ezen a szakaszon. Nem fordulhat elő, hogy bárhol megkerüli a Királyok Nánási úton megerősített szakaszt, és mögül nem tudja megkerülni. A szakasznak az északi vége a Barátpatak torkolat, ahol a vízügyi igazgatóság az elmúlt időszakban egy hatalmas fejlesztést hajtott végre, és egy nagyon-nagyon komoly torkolati műtárgyat épített. Éveken keresztül dolgoztak rajta, ott a kerékpárutat el is terelték egy időre, hogy ne lehessen arra menni. Ez a torkolati mű, ez szolgálja a Csillaghegyi öblözetnek a biztonságát is, és a mi védvonalunk tulajdonképpen ettől a torkolati műtől indul déli irányba. És folyamatosan húzódik déli irányba egészen az Aranyhegyi patakig, és az Aranyhegyi pataknál pedig becsatlakozunk abba a védműbe, amelyik az Aranyhegyi patak mentén szintén újonnan épült. Tehát tulajdonképpen egy ilyen alakban körbefogjuk a Csillaghegyi öblözetet, és nem látunk lehetőséget annak jelen pillanatban, hogy meg tudja kerülni a Dunavíz a védműveket. Milyen magas vízállásra van tervezve? Ugye a Aranyhegyi pataknál az egy vadonatúj mű. Tehát az ember azt képzelni, hogy ez biztos valami történeti magasságra van tervezve, ha már egyszer megcsinálják. Az Aranyhegyi pataknak a védművei az újak, azok most már kiépültek az új mértékadó árvízszintre. A régi védvonal szakaszok, a Nánási Királyok útja, az tulajdonképpen 9 méterig most biztosan védeni fognak. Hogyha egyébként nagyobb árhullám jön, akkor ez még magasítható valamilyen mértékig. Hát tulajdonképpen most erre nem lesz szükség. Egy 900 centis kiépítés az bőven megadja azt a biztonságot, ami ezt az árvizet le fogja tudni kezelni. A talajvíz az egy idővel követi a Duna vízszintjét nyilvánvalóan. Csillaghegyi kertekben megjelenhet talajvíz? Nem kizárt. Amikor arról beszéltem, hogy árvízi jelenség, mint olyan, akkor ez az egyik típusa az árvízi jelenségeknek, amikor is átázik a talaj, megemelkedik a talajvízszint, és akkor nem várt helyeken, mentett oldalon megjelennek bizonyos belvizek, buzgárok, vízszivárgások, fakadóvizek. Ezeket ilyenkor kezelni kell, lokalizálni kell, és aztán ezek szépen le fognak vonulni, amikor a Dunai árhullám is levonul, de önnek ez teljesen jól látja ezt ön, hogy a talajvíz az együtt mozog. Ez együtt mozog a Dunával. Már csak a fizika miatt is. Nem nagyon tud más csinálni. Nem nagyon tud más csinálni. Én otthon építsek egy kis házi ellennyomó medencét, hogyha mondjuk volna a Csillaghegyen kertem, és megjelenne egy fakadó víz? Ez jó megoldás, vagy szóljak azért valakinek, aki ilyet már csinált? Most diplomatikusan erre azt válaszolnám, hogy ha ilyen előfordulna, akkor azt egyedileg vizsgálni kellene, hogy mi a teendő. Nem kizárt, hogy akkor egy ellennyomó medencére lenne szükség, azért udvarába is nem kizárt. De azt egyébként most tényleg a viccet félretéve meg tudnám csinálni? Tehát, hogyha vásárolnék homokzsákot, akkor szépen kötésbe körbe rakom, és megvárom, még megemelkedik, csak hogy ne tudja mosni a vizet, és akkor ezzel meg tudnám oldani elvileg, csak biztatásképpen mondom azoknak, akik ilyen helyzetbe kerülnek. Elvileg igen, némi edukáció után, mert azért ugye a homokzsák rakás az néhány perces oktatást igényel, mire az ember szakszerűen tudja rakni, illetve azért egy nagyobb ellennyomó medence építéséhez azért több ember szükséges, hogy a zsáktöltés, a rakás, a tömörítés. Tehát családilag, elvileg meg lehetne oldani. Elvileg meg lehetne oldani. Mit csinál a szakaszmérnök? Mert ha jól értem, az nem ugyanaz, mint a gátőr. Nem. Az két szakma. A szakaszmérnök egy hatalmas felelősséget visz a vállán.
Ő egyedül egy személyben felel a szakaszon történő műveletekért és azoknak az eredményességéért. A szakaszmérnök koordinálja az összes védekezési feladatot, döntéseket hoz, illetve hogyha olyan döntési helyzetben van, hogy magasabb szintű döntéshozatal szükséges, akkor a műszaki törzsel, operatív törzsel konzultál, szervezi a figyelőszolgálatot, váratlan helyzetekben meghatározza a szükséges intézkedéseket, tehát egy nagyon komplex, nagyon összetett mérnöki feladat, higgadtságot igényel, lélekjelenlétet és komoly felkészültséget. Ők vízépítő mérnökök? Vagy jellemzően vízépítő mérnökök. Nálunk ez úgy alakult ki, ugye 7 árvízvédelmi szakasz van Budapesten. És főpolgármester úr úgy nevezte ki a szakaszmérnököket, hogy azok mind-mind a csatornázási műveknél nagy rutinnal rendelkező, nagy tapasztalatú szakemberek. Például a Pest észak szakaszon az északpesti szennyvíztisztító telepnek a vezetője a szakaszmérnök, akinek van helyismerete, van szakmai tudása, a kolléga nő egy építőmérnök végzettségű kolléga, és fel van vértezve minden olyan tudással, ami alkalmassá teszi őt a védelem irányítására is. Kommunikálnak a felettünk lévő városok védekezését felelős embereivel, meg az alattunk lévő városok? Esetileg? Vagy nincs rá szükség, nem kifejezetten jellemző? Nem kifejezetten jellemző, esetileg elképzelhető. Köszönöm a tájékoztatást. Az elmúlt egy órában Gerőfi Gerhard András, a Fővárosi Csatornázási Művek műszaki vezérigazgató helyettese volt az Inforádió arénájának vendége. A műsor elkészítésében Illis László felelős szerkesztő és Módos Márton főszerkesztő vett részt. Ha érdekesnek találták ezt a beszélgetést az árvíz elleni védekezésről árvíz idején, akkor javaslom, hogy iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, mert akkor a következő beszélgetést automatikusan megkapják majd. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben.